Shadow és ebben a videóban üveghíd a 11. Jó? Nem lehet. Milyen elbeszélni? Mi volt ez? Ja, váltok. Bocsi, csak Alexet nézem. Ez a... Itt a Józsi bácsi. Nem vezess semmit magadra. Idő. Jó, csak azban nézek a lapsz. Csóri, gyerek, az Józsi bácsa. Úgy, de rám csinálta ezt a szót. Ez nem is most. De látod engem Shadow 456 1200. Légy ide, jöjjetek meg! Ha ide nézek, ide, akkor... Ez a futás. Értitek? A gyerekek, amikor futnak. Bocsánat. Nem tudnak átmenni, fostnak. Mit ír lesz? Ja, akkor mindjárt megyünk. Gyorsan, meg kifuttuk az időből. Ez meghat rákban. De most mi legyen, mert senki nincs pályán. És szétlődik. Jó, nyertünk. Player vagyok, játékos, igen. Wow, senki nem tudta a számomból. Képen vagyok. Igen, megittem. Jó. Elkezdődött a gép. Közben a leesett a palackom. Vannak meg az ember. No! Mindenki túl lesz, nem én. Ennyi? Jönne a másik. Nem. Jó, bevártam. És ha nem nyomtál egy lájkot, akkor nyomjál egy lájkot. Utána iratkozz fel és becsengetsz, hogy nem vagy az új idióta ötleteimről, amik még mindig nincsen. Ugye, fogok venni egy Crawford, aztán az a neve, veszek miattatok, és akkor jobb videót tudok csinálni, oké? Hogy legyen az? Mehetek egyáltalán? Léci, menjek már. Véletlenül leestem már. Amúgy menjetek. Látod, de való életben nem menni akarnak menni amúgy. Na, nem látok retkátos. Na, látok. Nem az rákod. Mindent le kell tudni. Én tiktak sem belőle. Meghalt a rákba. Na, elkezd nagyon csökkenni az emberiség. Menjetek már, bazd meg. Én nem iszkelek. Én biztonságos ember vagyok. Végre van, elkezdett. Az nézd, azt fogod fogod? Jaj, azért én... Én mondom, biztonságos ember vagyok. Jó,
gyorsan, go! Go. Tutto prendi da caso. No. Bazd nekem kell jönni. Az fejhogy. Láttam, kiválták, hogy én ugoljak. Bocs, zümit néztem. Ott van egy egyetlen csatorna. Nem tudom, milyen belőle zümit csatorna. Szállettál fej. Nyomjatok. Ha én nem vagyok, meg a többiek, ők be vannak fosva. Ők egyszer sem ugrottak amúgy. Mondom, hogy sikerültem mondtam. Mondja, nem szerintem pont nem az van. Menjetek le a szakállat! Egyetek már, a ketten voltak, hogy nincs váltázás. Neki egyet tud. De a kék jön most, mert az előbb szerintem a kék. Nem mozgatom. Nem szerintem, hogy itt furán ez. A labban így kocsit nem tudom, mi van. Ezzel fizetett a mennyi ma? Fél. Erre be sem rendeznem, mert... Jó, ennyi. Na, mehetünk. Mi feszítek? Na, nem tudom, mi feszítek oda. Hát, menjünk már! Én végigcsinálom az egészet, de nem akarok meghalni. Jú, ez a kéket le kell lökni amúgy. Néni csinálom. Ugye, ott van a vegen, és pont bele a robba. Meghalsz, úgyhogy nem is tudtam. Na, ott van. Na, és start. Na, csinálják. Amúgy szerintem 18. Tényleg meg. Első. Én biztos elvesztem fel? Biztos. Nekem kell.